Akár megveszed, akár nem, először hallgassa meg az ígéretemet. Ha nem vagy elégedett, 7 napon belül ingyenesen kicserélheted az árut, és ingyenes szállítási szolgáltatást biztosítunk. Garantáljuk, hogy abszolút nincs veszteség. Sok ügyfél arról számolt be, hogy a nagynyomású vízipisztolyunk a legjobb ár teljesítményarányú a piacon. Amióta birtokolja ezt a nagynyomású autómosót, soha többé nem költött pénzt az autómosóban. Nincs szükség a tápkábel csatlakoztatására, nagy kapacitású lítium akkumulátorral rendelkezik, amely töltés után akár 12 órán keresztül folyamatosan használható. Egyszerűen tegye a vizet a vödörbe, és használja a nagy víznyomást. De nem fogja bántani az autó festékét, a hatás nagyon jó. Használható zöldségek, fák öntözésére, növényvédőszerek permetezésére, bútorok tisztítására stb. Annyira hasznos, hogy a bevezetése óta 100 000 darabot adtak el belőle. Sok vásárló úgy döntött, hogy újra megvásárolja, és továbbadja barátainak és rokonainak. A gyártó promóciója ma is élvezheti az 50%-os kedvezményt a megrendelésből. Az eredeti árat holnap visszaállítjuk.